Sok olyan dolog van az életben, amiről azt gondoljuk, hogy teljesen magától értetődő, hogy az van, hogy az lesz. A mai önismereti feladatunk itt évvégén ezzel kapcsolatos lesz. Ez az önismereti kihívás itt az évvégén arról szól, hogy méltó módon zárhassuk le a múlt évet, és egy fantasztikus módon indíthassuk el a jövő évet, miközben ez alatt a 31 nap alatt jobban megismerjük magunkat és fejlődünk. Ehhez az évvégi számadás című PDF-emet a profil oldalamon lévő linkről könnyen le is tölthetitek, teljesen ingyen, használjátok meg szeretettel, és természetesen advent lévén rengeteg kis meglepetés feladat is van benne, ami az ünnepethez kapcsolódik. És nézzük pontosan, mi is a mai napi feladatunk ezekkel a magától értetődő dolgokkal kapcsolatban. Az első és legfontosabb, hogy vedd észre ezeket a dolgokat, amikről úgy gondolod, hogy tök természetes, hogy az ott van, hogy az ott lesz, hogy azt használod. És miután észrevetted, köszönd meg, és legyél érte hálás, hogy ez neked megvan. És a mai feladatunk így szól. Adj hálát a tested egészséges részeiért, vagy teljes egészségéért. Azokért, amiket szeretsz magadon és magadban. A gondolkodásmódodért, ha már olyan, amit elképzeltél, valamint a lelkedért. Hiszen nem csak a környezetünkben vannak olyan dolgok, amiket magától értetődőnek gondolunk, hanem önmagunkkal is úgy gondoljuk. Az, hogy egészségesek vagyunk, hogy jól gondolkozunk, hogy tök jól működik bennünk minden, szintén természetes dolog. De vegyük észre, hogy ez úgy van, és legyünk érte hálásak, hogy ez jól működik, hogy olyanok vagyunk, amilyennek lenni szeretnénk, hogy úgy gondolkozunk és hozunk döntéseket, ahogy az nekünk jó. És ha már adventi időszak van, akkor ne feledjük el, hogy gondoljunk egy kicsit az ünnepre is. December 14-én az adventi meglepetés. Nézd meg egy karácsonyi vásárt. Nézd meg egy karácsonyi vásárt, és hangolódj rá egy kicsit az ünnepre. Gyűjtsél ötleteket az otthonod dekorálásához, vagy ajándékötleteket a szeretteidnek. És ha szeretnél a sétálás közben egy kis karácsonyi zenét hallgatni, akkor állítottam össze Spotify-on egy szuper kis karácsonyi lejátszási listát klasszikus és modern karácsonyi dalokkal, és ezt a profil oldalamon lévő linknél egy kicsit lefelé görgetve meg is találhatod. Legyen ma is fantasztikus napotok! Sziasztok!